Xiaodong Song, PhD 1994, geofizikus készítette, David Zöjjerler, a Caltech Heritage Project igazgatója 2022. április 26. Xiaodong Song a szeizmikus hullámterjedés, annak tanulmányozása, hogyan terjednek a hullámok sugárirányban a földrengés kiindulópontjától, egyik vezető kutatója. Munkássága során szeizmikus megfigyeléseket alkalmazott a modellezésben, és jelentős eredményeket ért el a Föld belső szerkezetének és dinamikájának képalkotásában, különös tekintettel a mélyköpenyre és a magra, valamint Kelet-Ázsia litoszféra szerkezetére és tektonikájára. Song geofizikai alapdiplomáját a Kínai Tudományos és Technológiai Egyetemen szerezte, mielőtt a Caltech szeizmológiai laboratóriumába, Seismolab került, ahol Don Hamburger felügyelete alatt a Föld magjára fókuszált. PhD fokozatának megszerzése után Song a Lamont-Doherty Földmegfigyelő Intézet posztdoktori ösztöndíjasa lett, majd csatlakozott az Illinois Egyetem Urbana-Champaign karához. Az ázsiai lemeztektonikával kapcsolatos jelenlegi kutatásai Illinoisban kezdődtek, és ezt a munkát folytatja jelenlegi pozíciójában, a Pekingi Egyetemen is. Az interjú leírata. Itt David Zierler beszél, a Caltech Heritage Project igazgatója. 2022. április 26-a, kedd van. Nagy örömömre szolgál, hogy itt lehetek Xiaodong Song professzorral. Xiaodong, nagyszerű, hogy velünk van, köszönöm, hogy csatlakozott hozzám. Én is örülök, és köszönöm a lehetőséget. Kezdésként megnevezné jelenlegi titulusát és intézményi kötődését. Jelenleg a Pekingi Egyetem, Peking University, Chair Professor. Egyetemi tanár pozícióját töltöm be Pekingben, Kínában. Ez a legutóbbi munkahelye az Illinois Egyetem óta. Oda ment legközelebb? Igen, pár éve 2020-ban hagytam el Illinois-t. Ez a legutóbbi helyem. Meséljen a döntéséről, hogy miért tért vissza Kínába. 30 évet töltöttem az Egyesült Államokban, a családom ott nőtt fel, és mindannyian függetlenedtek. Úgy gondoltam, érdekes lenne valami mást kipróbálni. Nagyon egyszerű döntés volt, valami újat keresni. Itt nőttem fel, sok barátom és segítőm van itt. Emellett sok diákom is, akik közül néhányat még az USA-ban töltött időm alatt vállaltam el. Különböző tényezők kombinációja volt ez, de a természetes váltásnak tűnt, mivel valami mást szerettem volna találni. Néhány átfogó kérdés a kutatásaival kapcsolatban. Először is ott a szeizmológia, a geofizika és a lemeztektonika. Mi az a legtágabb terület, amely magában foglalja az összes kutatását? A legtágabb terület, attól függően hogyan fogalmazok, természetesen a földtudomány. A Földet és annak működését tanulmányozzuk. Specifikusabban a szeizmológiára fókuszálok, a földrengések és a szeizmikus hullámok vizsgálatára. Ezeket használom fel képalkotásra, hogy feltárjam, hogyan néz ki a Föld belseje. Meséljen az interferométria szerepéről a kutatásaiban. Mire használja ezt az eszközt? Ez viszonylag újabb dolog. A szeizmológiában földrengéseket tanulmányozunk. Alapvetően a jelek, a földrengések által keltett hullámok érdekelnek minket. Ezek a jelek. De közel 20 éve, 2005 körül elkezdték a zajt használni a jelek helyett, a háttérben lévő zajt. És az interferenciát, a zajon belüli koherens jelek korrelációját használták arra, hogy hullámokat generáljanak egyik pontból a másikba. Tehát ebben az esetben a zaj a jel, és valójában ki tudunk nyerni jeleket két vevőegység között, ahelyett, hogy a forrástól, földrengés, a vevőig vizsgálnánk. Nem én voltam az első, aki ezzel foglalkozott, de miután világossá vált, hogy ez a jelenség nagyon fontos, elkezdtem tanulmányozni és egyfajta új eszközként használni a belső szerkezet feltérképezésére. Azóta ez egy robbanásszerűen fejlődő területté vált. Egyik vizsgálatunkban például az interferometria segítségével sikerült detektálnunk egy olyan hullámot, amely egyenesen áthalad a Föld középpontján. Ez egy érdekes fordulat volt. Kiderült, hogy ez a jel erősebb volt, mint bármelyik jel, amit a világ legnagyobb földrengéseinél megfigyelhetnünk. Beszéljen a litoszféra szerkezettel kapcsolatos munkájáról. Mik voltak a legfontosabb megállapításai? Úgy gondolom, sok minden a litoszféra pontosabb képalkotásáról szól. Vannak kulcsfontosságú kérdések, például sokat tanulmányoztam a tibeti fennsíkot. A lemeztektonika kezdetei óta kihívást jelentett, hogyan ütköznek össze a kontinensek és mi történik utána. Már a korai időkben megértették az emberek, hogy ez nem egy tökéletes elmélet, különösen a kontinensek esetében. Nincs éles lemezhatárunk. Általában a deformációs zóna egy sokkal nagyobb régió, ahol a földrengések távolra szóródnak az ütközési frontból.
Kulcskérdés volt, hogyan ütköznek a kontinensek, hogyan változik a deformáció és a felszín alakja. A tibeti-fennsík esetében miért vannak vetők az ütközési zónákban, miért vannak árkok és miért vannak földrengések a köpenyben. Ezek a köpenyföldrengések általában az óceáni lemezek szubdukciós zónáiban fordulnak elő. Ezek a kérdések fejkörést okoztak és különböző elméletek születtek. A közelmúlt egyik érdekes eredménye a tibeti-fennsík litoszféra szerkezetének feltérképezése volt. Kidolgoztunk egy modellt, amely valahol a tipikus óceáni kontinentális szubdukció és a nagyon egyszerű kontinentális ütközési modell között helyezkedik el. E szerint a kontinentális ütközés esetén is vannak lemezek, amelyek eltérő szilárdságúak. Az indiai lemez például erősebb, a tibeti litoszféra gyengébb, de így is kialakulhat szubdukció. Ez egy olyan köztes állapot, ahol mégis magyarázatot kapunk az említett rejtélyes jelenségekre. Lemeztektonika Ázsiában. Kíváncsi vagyok a kelet-ázsiai és kínai lemeztektonikára irányuló fókuszára. Van valami egyedülálló ebben a régióban, és mit lehetne ebből globálisan extrapolálni? Ez visszavezethető a keltekes éveimre, bár egy ideig mélyen a föld belsejébe és a magba ástam bele magam, de a karrierem egy pontján úgy gondoltam, érdekes lenne a sekélyebb részeket is vizsgálni, hiszen a felszínen élünk, és több embert érdekel a föld felszín közeli része. Kína és Kelet-Ázsia nagyon aktív a földrengések szempontjából. A bolygónk rendkívül aktív a vulkánok és földrengések tekintetében. Ezek a dinamikus bolygónk megnyilvánulásai. Szeizmológusként nyilvánvalóan a földrengések fontos tanulmányozási területet jelentenek. Ami Kínát és Kelet-Ázsiát illeti, ami számomra igazán kiemelkedő, azok a magas hegységi földrengések. Ezek nagyon aktívak, még mindig deformálódnak, amit GPS-szel is lehet mérni. Kína esetében van még egy nagyon fontos szempont, az úgynevezett lemezbelsei, intraplate földrengések, amelyek messze a lemezhatároktól történnek. Ez olyasmi, ami nem illeszkedik a standard lemeztektonikai elméletbe, ahol a földrengéseket a lemezhatárok mentén várnánk. A lemezek merevek, így nem várnánk sok földrengést a belsejükben. Több mint 20 évet töltöttem Illinoisban, a középnyugaton, és ott is vannak lemezbelsei rengések. A New Madridi a legismertebb. Mindig is foglalkoztatott ez. Ezek a rengések egy kontinens belsejében sűrűn lakott területeken történnek. A tudományos kérdésen túl a földrengés veszély nagyon fontos társadalmi ügy. Kínában például ott volt a pusztító 1976-os Tangsani földrengés, és több más nagy erejű rengés, amelyek mind lemezhatároktól távol történtek. Tudományosan nagyon érdekes, mi okozza ezeket. Az olyan helyek, mint a Himalája pótolhatatlanok a kutatás szempontjából. Segíthet megérteni, hogyan változtak a felszíni formák az idők során máshol is, Közép-Ázsiától a Közel-Keleten át egészen az Alpokig. Ez a fajta kontinentális ütközés világszerte fontos probléma, és mivel szárazföldön történik, népességet érint. Úgy gondolom, ez a két kulcskérdés áll ma a szeizmológusok, geológusok és a bolygó fejlődése iránt érdeklődők előtt, aminek komoly társadalmi következményei vannak. Úgy tudom, Japánban a szeizmológia és a geofizika története nagyon régre nyúlik vissza. Van benyomása arról, hogy Kínában is ez a helyzet? Nem annyira, attól függően mihez hasonlítjuk. Kínának hosszú történelme van, és az emberek már régen felismerték a földrengés jelenségét. Az első szeizmométert, vagy nevezhetjük inkább földrengésjelzőnek, szeizmoszkópnak több mint 2000 éve találták fel Kínában. Megjegyzés IS 132-ben Zhang Heng által. A történelemkönyvek feljegyezték, hogy képes volt érzékelni a földrengést és az irányt, amerről jött. A szeizmoszkóp a tehetetlenség elvét használta, ami a modern szeizmométerek alapelve is. Ez figyelemreméltó teljesítmény volt abban az időben. Említette Japánt, amely Európával, az USA-val és Oroszországgal együtt a modern szeizmológia korai központja volt. Kína annyiban fontos, hogy rendelkezik írásos emlékekkel a földrengésekről, bár nem hiszem, hogy képesek lettek volna a talajmozgást úgy mérni, mint a modern eszközökkel. De Kínának nagyon jó írásos feljegyzései vannak a természeti jelenségekről. A földrengések után feljegyezték a károkat, hogy hol, mikor és mekkora volt a pusztítás intenzitása alapján. Kínában IE 780-ig visszamenőleg vannak ilyen feljegyzések, ami segít megérteni a szeizmikus aktivitást. A nagy szárazföldi rengések ritkák, ezért ezek az adatok értékesek. De a modern szeizmológia Kínában valójában elég későn indult el.
A 19. század közepétől a 20. század közepéig zajló háborúk miatt más dolgok foglalták le az országot. A modern szeizmológia a 19. század végén indult, és Kínára nagy hatással volt a nyugati világ, különösen az Egyesült Államok, ahová kínai diákok mentek tanulni. Melyek voltak a legfontosabb eredményei a mag-köpeny határral kapcsolatban? Milyen eszközöket használt, és mik a viták akörül, hogy hol ér véget a mag, és hol kezdődik a köpeny? A PhD-m óta folyamatosan a maggal foglalkozom. Szerencsés voltam, hogy a témavezetőm Don Helmberger a Caltech-en ráirányította a figyelmemet erre a problémára. Szerencsés vagyok, hogy folytatni tudom ezt a projektet a támogatásoknak, a pozícióimnak és a diákjaimnak köszönhetően. Kezdetben nagyon keveset tudtunk a magról, mert mélyen van és nem könnyű mintát venni belőle. Eleinte kevesen tanulmányozták, és az eszközök, mint például a szeizmogramok kiértékelése is korlátozottak voltak. Don Helmberger úttörő volt abban, hogy képes volt megfejteni a szeizmikus hullámvonalakba ágyazott információkat. Általában az emberek a menetidőt, travel time nézik, azt az időt, amíg a hullám a rengéstől az állomásig ér. Don azonban a hullámformákat, az alakzatokat is nézte, és nem csak egy hullámot. Több hullám is érkezhet ugyanahoz az állomáshoz ugyanabból a rengésből. Ez adja meg a kulcsot a Föld szerkezetéhez. Mint a különböző lencsék, fókuszálhatják vagy szétszórhatják a hullámokat. Ez elárulja, milyen lencsével van dolgunk. Ezt nevezzük hullámforma modellezésnek. Megpróbáltunk olyan szerkezetet felvázolni, amely illeszkedik a megfigyelt hullámformához és a többszörös beérkezésekhez. Ez sokkal determinisztikusabb, mint más módszerek. Ez volt az alapja a korai munkáimnak a PhD alatt. A belső mag tanulmányozása a mai napig kitölti az időm nagy részét. Kiderült, hogy a belső mag nem egy egységes gömb, hanem komplex szerkezete van. Felmerült az anizotrópia, irányfüggőség elmélete, amit kollégámmal sikerült megerősítenünk és pontosabban meghatároznunk. Megállapítottuk, hogy a belső magnak saját rétegei vannak. A sekélyebb rész egy réteg, a legbelsőbb rész pedig egy másik. Később rájöttünk, hogy a belső mag a köpenyhez képest forog. Ezek olyan új felfedezések, amiket korábban nem tudtak. Kérdezte a mag-köpeny határt. Ez egy nagyon fontos kémiai határ, ami elválasztja a vasmagot a kőzetköpenytől. Sűrűség, hőmérséklet és sebességkülönbség tekintetében ez egy sokkal élesebb határ, mint a szilárd föld és a légkör között. Don eredetileg a P-hullámok iránt érdeklődött, amelyek áthaladnak a magon. De a projekt gyorsan megváltozott. Kiderült, hogy a P-hullámok tanulmányozásakor nem hagyhatjuk figyelmen kívül a belső magot, mert a hullám áthalad rajta. Így kötöttem ki a belső magnál, ami egész életemre meghatározó lett. A mag-köpeny határral kapcsolatban is dolgoztam Donnal, különösen a szombati kalom, kutatói szabadságom alatt a Caltech-en. A kulcskérdés, mi a mag-köpeny határ természete? Milyen anyagból áll? Mi okozza a szuperplumokat, óriás feláramlásokat? Hőmérsékleti különbség vagy heves kémiai reakció áll a háttérben. Megpróbáltunk jellemezni a hullámsebességet és a heterogenitást. Egy érdekes vizsgálatunk Közép-Amerika alatt talált egy jelentős P-szerkezetet, ami jól korrelál a nyíró hullámokkal, S-waves, és segít megérteni a szerkezet egyenlenszerűségeit. A belső mag forgása? Említette a Föld belső magjának forgását. A forgás, rotation és a mozgás, motion kifejezések felcserélhetők, vagy két különböző módon írják le a mozgást? Én felcserélhetően használom őket, de van különbség. A mozgás bármilyen elmozdulást jelenthet, például transzlációt is. A forgás konkrétan egy tengely körüli perdületet jelent, mint a Föld forgása. Jelenleg is próbáljuk pontosítani a belső mag változásait. Ma már majdnem 100%-ig biztosak vagyunk benne, hogy a belső mag változik, de a változás pontos típusa vitatárgya. A forgás az egyik javaslat. Ezen belül lehet egyenletes, állandó vagy szakaszos, stop and go. Vagy lehet oszcilláció, lengés. Elfordul, majd visszatér. Van egy másik elmélet, miszerint a belső mag egészen nem forog, de lokális változások történnek a határfelimetén. Például nő vagy csökken a domborzata. Ez nagy vita volt, de jelenleg úgy véljük, valamilyen forgás vagy oszcilláció történik. Vannak olyan szeizmológusok, akik szerint a belső mag egyáltalán nem forog? Igen, még mindig vannak, akik nem hisznek a forgásban. Talán nem ők vannak többségben, de léteznek. A vita több szakaszon ment keresztül. Először azt kellett bizonyítani, hogy a szeizmikus hullámok menetideje egyáltalán változik-e az évtizedek alatt. Ez 10 évbe telt, mire elfogadták, hogy a jel valós és nem mérési hiba. A második szakasz az értelmezés. Mi okozza a változást? A forgás vagy a határfelület domborzatának változása? Ez a vita ma is tart.
Épp most van egy cikkünk bírálat alatt, egy kollégám Peggy Sciences-ben közölt le egy anyagot az oszcillációról. Büszke vagyok rá, hogy a megfigyeléseim a mai napig megállják a helyüket. Mivel nem tudunk leforni a belső magba, és ön a 3D-s anizotróp technikákra fókuszál, hogyan lehet eldönteni ezeket a vitákat? Nehéz. A tudomány egy folyamat, de a belső maggal kapcsolatban optimista vagyok. A modern szeizmológia alig több mint 100 éves, a lemeztektonika pedig alig 50. Ahhoz, hogy eldöntsük a vitát, több szeizmométerre van szükség. Hiába van sok, még mindig hiányoznak kulcsfontosságú adatok az óceánok alól és a sarkvidékekről. Arktisz, Antarktisz. A 3D-s anizotrópia megértéséhez különböző szögekből és helyekről kell látnunk a folyamatokat. Ha ezek az adatok rendelkezésre állnak, az forradalmi lesz. A másik irány a számítási eszközök fejlődése. Ma már sokkal teljesebb információt tudunk kinyerni a hullámformákból. Emellett a laboratóriumi kísérletek és az anyagmodellezés is segítenek. Mi okozza ezt a szerkezetet? Milyen fázis átalakulások történnek extrém nyomáson és hőmérsékleten? Ezek a válaszok a következő évtizedekben fognak megszületni. Mielőtt a keltekre került volna, hol tanult? Meséljen a Kínai Tudományos és Technológiai Egyetemen USTC töltött éveiről. 1981-ben kerültem be, és 1986-ban végeztem. Ez 5 év volt, ami akkoriban egyedülálló volt, később átálltak a 4 évre. Az USTC a Kínai Tudományos Akadémiához tartozott, célja a kutatók képzése volt. Sokban hasonlított a Caltechhez, mindkettő tudományos pályára készített fel. Az USTC-n 4 év tananyag után 1 évet kutatással töltöttünk különböző intézetekben. Ez az ország egyik legjobb egyeteme volt. A kulturális forradalom után Kína épp nyitott a világ felé. A tudomány és technológia volt a modernizáció motorja. A legjobb diákok ide akartak jönni, rendkívül erős volt a verseny. Vidéki környezetben nőttem fel, és bár a középiskolában jól teljesítettem, az egyetem teljesen más szint volt. Volt gyakorlati része az oktatásnak? Például olajkutatásra képezték? Nem, az alapképzés általános volt. Fizika, matek, kémia, idegen nyelv. Nem szakosodtunk olajkutatásra. Erről csak a mesterképzés alatt hallottam először, ami egy érdekes fordulat volt az életemben. Úgy döntöttem, kipróbálom a gyakorlati alkalmazást, de nem erre képeztek eredetileg. Politikailag nehéz volt elhagyni Kínát, hogy a kelteken tanulhasson. Időszakfüggő volt. Én pont az átmenetnél voltam. A 80-as évek végén sok diák kezdett külföldre járni. 1989 után 1990 körül nehezebbé vált, majd később ismét könnyebb lett. Ma már teljesen nyitott. Én 1989. július 7-én érkeztem a Caltechre. Volt néhány akadály, de sok segítséget kaptam, így nem volt probléma. Kimondottan a keltek érdekelte? Jelentkezett máshová is az USA-ban? Nem sok helyre jelentkeztem. Akkoriban mentességet kaptunk a jelentkezési díj alól, ami fontos szempont volt, mert nagyon szegény diákok voltunk. Keveset tudtam az amerikai egyetemekről, csak amit másoktól hallottam vagy könyvekben olvastam. Végül a Caltech és a Stanford között kellett döntenem. A Caltechre egyébként véletlenül kerültem. Nem is kértem tőlük jelentkezési lapot, de valaki a kezembe nyomta, hogy ezzel az eredménnyel oda kell jelentkezned. Későn adtam le, de felvettek. Amikor megérkezett a szeizmológiai laborba, megvoltak már a tervei? Tudta, mit és kinél akar tanulni? Nem. Ahogy mondtam, nem sokat tudtam az amerikai rendszerről. Olyanok ajánlásaira hagyatkoztam, akik korábban már jártak ott. A Seismolab hagyománya az volt, hogy az első évben 2 különböző professzorral kellett 2 projekten dolgozni, és 1 év után vizsgázni belőle. Ekkor kezdtem rájönni, miről is szól valójában a PhD. A professzorokkal és a diáktársakkal való beszélgetések sokat segítettek. Személyes kérdés, milyen volt az angol tudása, amikor Kaliforniába érkezett? Szerintem elég jó volt. Volt érzékem a nyelvekhez. Érdekes, mert Kínában nem kaptam sok képzést. Vidéken éltem, ahol korlátozott volt az oktatás. Középiskolában és egyetemen is csak keveset tanultunk, a többi önképzés volt. Egy professzorom, aki San Diegóba járt, mondta, hogy az angol nagyon fontos, figyeljek oda. Sokat olvastam angol nyelvű tudományos cikkeket és regényeket is a könyvtárban, és hallgattam az angol nyelvű rádióadásokat. Amikor leszálltam a repülőről, és péntek este megérkeztem a laborba, rögtön elmentem a tanszéki sörözésre, és minden nehézség nélkül tudtam beszélgetni. Ez előny volt a többi kínai diákkal szemben, akik az elején sokat küzdöttek a nyelvvel.
Hogyan választotta ki a kutatási témáját? Leginkább Don Hamburger és az általa felvetett probléma miatt. A Seismolab különleges hely. Rengeteg szakértő van, nyitott a légkör, bárkivel konzultálhatsz. 6 különböző szeizmológia kurzust vettem különböző professzoroknál, és mindegyik más volt. Don fantasztikus volt abban, hogy motiválja a diákokat. Volt 2 projektem, az egyik Donnal a magról, a másik is érdekes volt, de aztán nem folytattam. A tudományban néha van az az érzés, hogy hű, ez klassz, ez érdekes, és olyan dolgot csinálhatsz, amit mások még nem tudnak. Olyan volt, mint a szerelem első látásra. Megfogott az újdonság varázsa és a személyiségek hatása. Hullámforma modellezés a Caltech-en. Hogyan lett ebből a téziser? Természetes folyamat volt, megtanultam a hullámforma modellező eszközöket. Don már használta ezeket a mag köpenyhatárhoz, de a belső maghoz nem. Kicsit módosítanom kellett a kódon, hogy szintetikus szeizmográfiákat generáljak. Ezek mesterséges hullámok, amiket összevetünk a valódi mérésekkel. Emlékszem, Don milyen jól motivált. Miután működött a kód, mindig úgy hivatkozott rá, mint a te kódod, pedig én csak keveset változtattam rajta. Ettől úgy éreztem, valami hasznosat csinálok. Rájöttünk, hogy a belső maghatáráról alkotott modellek nagyon eltérőek, és nem lehet mindegyik igaz. Ez volt az első tudományos publikációm, és az egyik legjobbnak tartom. Az egyik ábrája bekerült egy klasszikus tankönyvbe is. Ahogy haladtunk, újabb kérdések merültek fel, például az anizotrópia vitája. Próbáltunk új adatokat találni a vita eldöntéséhez. Don nagyon hands-on, gyakorlatias típus volt. Szeretett beszélni a diákokkal, gyakran sorban álltak az ajtaja előtt. Az irodájában gyakran hagyott cetliket, hogy keres meg, ha volt egy új ötlete. Ez a fajta közvetlen vezetés nekem nagyon bevált. A napi 2-szeri közös kávézás is fontos volt, ahol a szénior diákoktól is sokat tanultunk. Milyen szerepet játszottak a számítógépek és a szimulációk a kutatásában? Óriásit! Akkoriban zajlott a számítástechnikai forradalom, és akkor indult az internet is. Használnom kellett a számítógépeket a szimulációkhoz. Rob Clayton professzor a kezemben nyomott egy C-programozásról szóló könyvet, az üzenet egyértelmű volt, a számítástechnika elengedhetetlen. A PhD mellé egy mellékszakot, minort is szereztem számítástechnikából a Caltech-en. Ez később nagyon hasznosnak bizonyult, mert bár a kódolást a diákjaim is meg tudják csinálni, én átlátom a rendszert, és tudom kezelni az erőforrásokat a laborban. Mik voltak a téziseinek fő következtetései? 2 fő részre bontanám. Egyrészt javasoltunk egy új, finomított modellt a magra, különösen a belső magra vonatkozóan. Másrészt megerősítettük a belső mag anizotrópiának létezését, és új korlátokat szabtunk a szerkezetére. Kik voltak a bizottságában Donon kívül? 2 bizottság volt, a szigorlati és a védési. Az előbbin Dave Stevensonra és Peter Wiley-ra emlékszem. Wiley írt nekem egy rövid, de nagy hatású levelet utána, amiben azt tanácsolta, hogy szélesítsem az érdeklődési körömet. Ez nagyon jó tanács volt. A védésnél ott volt Hiro Kanamori, Tom Arens és Don Anderson is. Kanamorira jól emlékszem, nagyon kedveltem a tanácsait. A PhD után hol látta a helyét a tudományban? Úgy éreztem, alapos ismereteim vannak a magról szeizmológiai szempontból, és készen állok a világ élvonalbeli kutatásaira. A mag akkoriban kevésbé volt kutatott terület, így az új adatok és eszközök segítségével sok újat lehetett felfedezni. Amikor a Lamont Doherty intézetbe került posztdoktorként, miben volt más, mint a Seismolab? Nagyon más volt. A Lamont sokkal nagyobb és sokszínűbb. A Seismolab nagyon koncentrált, csak a földrengésekre és a föld belsejére fókuszál. A Lamontnál van geokémia és óceántudomány is, az emberek többet érintkeznek más területekkel. Posztdoktorként ott tanultam meg, hogyan kell független kutatóként működni, például hogyan kell pályázati forrásokat szerezni. Hogyan változott a kutatási fókusza a Lamontnál? Sokat profitáltam a PhD-mből, ismerték a munkámat. Lehetővé tették, hogy saját pályázatot írjak, amit meg is nyertem. A legnagyobb váltást Paul Richardsszal közös felfedezésünk hozta, a szeizmikus hullámok időbeli változása a belső magban, amit a belső mag forgásaként értelmeztünk. Ez a felfedezés nagyon népszerű lett, és segített a karrieremben. Ekkor kezdtem el diverzifikálni a kutatásaimat is, hogy több lábon álljak. Hogyan jött az Illinois-i lehetőség? A Lamont nagyszerű hely volt, de ritkák voltak a professzori pozíciók. Nem sokat tudtam Illinoisról, csak azt, hogy a mérnöki karuk kiváló. Egy ottani oktató keresett meg, hogy jelentkezzek. Úgy döntöttem, belevágok, mert vonzott a tanítás és az, hogy saját diákjaim legyenek.
Passzolni akartam a tudásomat a következő generációknak. Illinoisban a geológiai tanszéken volt. Ez azt jelenti, hogy a geofizika és a szeizmológia azon belül volt? Igen, a geológiai tanszéken belül. Ez egy kisebb tanszék, de minden fontos tudományá képviselteti magát. Mivel állami egyetem, széles körben kell oktatnunk a geológiát a hallgatóknak. Milyen technológiai fejlődés segítette a munkáját Illinoisban? A szeizmikus adatok robbanásszerű növekedése. Az internet elterjedésével világszerte elérhetővé váltak az adatok. Illinoisban hozzáférésünk volt szuperszámítógépekhez is, ami elengedhetetlen volt a számításigényes projektekhez, mint például az interferometria. Itt már nem csak földrengés adatokkal, hanem folyamatos adathalmazokkal dolgoztunk, ami óriási tárolókapacitást igényelt. Visszatérés Kínába. Boldog volt Illinoisban. Úgy tervezte, hogy ott marad végleg. Nagyon boldog voltam. Bár egy kisváros volt Pasadena után, a kutatási feltételek kiválóak voltak. Együttműködtem a fizikatanszékkel is, Richard Weaverrel, aki világ első szakértője volt az interferometriának. Személyes szempontból Illinois fantasztikus hely a családalapításhoz. Megfizethető házak, jó barátok. Mivel nem volt sok lehetőség pénzt költeni egy kisvárosban, spórolni tudtunk és a szünetekben beutaztuk a világot. Csodás volt. Hogyan változott a geofizika Kínában, amióta elment a keltekre? 1980 óta óriási a változás. Először is rengeteg tudós tért haza, akik külföldön tanultak. A világ integráltabbá vált, Kína pedig gazdagabbá. Az utóbbi 10 évben valósággal elárasztották az országot a jól képzett geofizikusok, akik korábban talán az USA-ban maradtak volna az olajiparban vagy az IT-szektorban. Vibráló, versenyképes közösség alakult ki. A másik nagy változás az alapkutatásokba fektetett pénzmennyisége. Ez lehetővé teszi, hogy sokféle és nagyszabású projektet indítsunk. Min dolgozik jelenleg? Jelenleg 3 projekten. Az egyik a szívemhez legközelebb álló, a Föld középpontja, a MAG. A második a Kelet-Ázsia és Kína litoszférája és tektonikája. A harmadik pedig magukkal a földrengésekkel kapcsolatos, az úgynevezett átmeneti jelenségeket vizsgáljuk, van-e valami jele a földrengés kialakulásának, nukleáció, vagy a törésvonal gyógyulásának a rengés után. Ezek a folyamatok nagyon érdekelnek. Visszatekintve, mi a titka a Caltechen szerzett sikereinek? Mi az, amit onnan hozott magával? Nagyon sok minden. A Caltech életre szóló élmény volt. Nélküle más ember lennék. Ott tanultam meg a kutatás filozófiáját. Hogyan találjunk meg egy problémát, és hogyan közelítsünk hozzá. Ezt tanítom a diákjaimnak is. Fontos volt az az alázat is, amit ott érez az ember. A világ legjobb tudósaival és legokosabb diákjaival dolgozol együtt. Hiába érzed magad tehetségesnek, ott rájössz, milyen kicsi vagy és mennyi kihívás vár még rád. Ugyanakkor ott kapsz önbizalmat is. Látod, hogyan dolgoznak a legjobbak, és rájössz, hogy kemény munkával te is képes vagy erre a szintre. Ez az önbizalom mérhetetlenül fontosabb, mint a kódolás vagy bármilyen technikai készség. És persze a mai napig használok olyan grafikai eszközöket, amiket ott fejlesztettek ki. Tartja a kapcsolatot a Scheissmu Labbel? Megőrizte a hírnevét az évek során? Igen, tartom a kapcsolatot, bár nem annyira, amennyire szeretném. Pár alkalommal meglátogattam őket, és remélem a pandémia után újra eljutok Pasadénába. Biztos vagyok benne, hogy a labor továbbra is a legmagasabb szintet képviseli a világon, és továbbra is odavonza a legjobb diákokat Kínából és máshonnan is. Utolsó kérdés. Mi az a kutatási terület, amivel még nem foglalkozott, de szeretne? Ó, te jó ég! Nehéz sok mindent csinálni egyszerre. A 3 terület, amit említettem, bőven elég lesz a jövőre. Ha ezekben sikerül valami maradandót alkotnom, boldog leszek. A kutatás olyan, mint egy hobbi vagy egy függőség. Még ha nyugdíjba megyek is, valószínűleg érdekes kérdéseken fogok gondolkodni. De egyelőre a Föld szerkezete, a tektonika és a földrengések bőven lefoglalnak az elkövetkező évekre. Sádong, nagy élmény volt önnel tölteni ezt az időt. Köszönöm, hogy megosztotta velünk az emlékeit és a tudományos felismeréseit a Caltechtől egészen a máig. Nagyon köszönöm. Én köszönöm a lehetőséget. Köszönöm figyelmeteket, iratkozzatok fel és nyomjatok egy lájkot, sziasztok!